ketten kifőztük csatorna. Hát igazából nem készítettünk videót egy jó 5 éve, de mivel mindennapos a nézettségünk, mert azért látszik, és én is szoktam követni, úgy gondoltuk, hogy ideje, hogy újra csináljunk egy videót. Tényleg nagyon egyszerű receptekkel fogunk készülni, majd a ti véleményetekre is kíváncsiak vagyunk. Most nem az öcsémmel fogom elkészíteni ezt a receptet, egyébként a tojásos nokedliről beszélünk, de az elején ugye a nokedlit fogjuk elkészíteni, és a nokedli mint önmagában is elkészíthető, illetve köretként is ugye felhasználható. És most nem a tesómmal vagyok itt a kamera előtt, hanem anyukámmal. Ő Ágnes, én Adrián vagyok, és üdvözlünk titeket újra a csatornánkon. Sziasztok! Örülök, hogy velünk vagytok. A tojásos nokedli mellé készítünk egy salátát. A legfinomabb a fejes salátából készül, de hogyha éppen nincs, nagyon megteszi egy jégsaláta is. Ha szeretitek a csemegőuborkát, azzal is nagyon-nagyon tökéletes a tojásos nokedli. Akkor kezdjünk hozzá, készítsük el! Még annyit szeretnék hozzátenni, hogy Kanadában is élnek nagyon kedves rokonaink, és ők is nézik ezt a videót. Többek között természetesen mások kedvéért is, de főként az ő kedvükért angol felirattal is el fogjuk látni ezt a videót. Ők is nagyon szeretik a magyar recepteket, és mindig kérdezik tőlünk, hogy mit készítsenek otthon. Ezért úgy gondoltuk, hogy mivel nem angolul készül ez a videó, majd remélem lesz lehetőségem angol nyelven is elkészíteni pár ilyen videót, de addig is angol felirattal fogjuk ezt a videót ellátni. Tehát a galuskához kell egy jó nagy fazék, amiben legalább 6 liter vizet fel tudunk forralni. A szaggatáshoz kell egy szaggató. Akinek nincsen szaggatója, az természetesen egyesével is ki tudja szaggatni a nokedli tésztát. Egy magas peremű tányér kell hozzá, meg egy kis kanál. Kell egy nagy szűrő. Kell egy mérleg, amiben kimérjük a lisztet. Kell egy keverőtál és egy fakanál. A tésztához pedig 4 adaghoz, mert 4 adagot készítünk, most 4 adaghoz 400 g liszt kell, 250 ml víz, 4 darab tojás és 4-5 csipet só. Az első lépés, hogy feltesszük a vizet forni, és csak utána kezdünk neki a tésztának. Első lépésként kimérünk 40 deka lisztet. Teszünk hozzá egy 2 csipet sót, és beleütjük a tojásokat. Természetesen a tojásokat előzőleg megmostuk. Hozzáöntjük a 2,5 deci vizet. És megkezdjük a nokedli összeállítását. Gyönyörű szép sárga tojásokkal dolgozunk. Amikor már jól elkeveredett, ezzel a csapkodással simábbra tudjuk verni a nokedli tésztánkat. Először kezdem ugye Felforrt a vízünk, most teszünk bele egy evőkanál sót, és egy evőkanál olajat.
megkezdhetjük a szaggatást. Fokadállal megkeverjük. És megvárjuk, míg újra felforr a víz. Jó, 2 perc. 2 perc kell neki. Az első adagot 2 perc után ki is tudjuk szűrni. Aha. Hagyjuk lecsöpögni. Jó, és Hideg vízzel leütjük. igen. Ugye ráöntöttük az olajat, összekeverjük, összemelegítjük, amit mondtam a videó elején is. Azért kell az olaj, hogy abban megsüljön a tojás. Most megsózzuk a tojást, amit korábban már felvettünk. A tojást meg kell sózni. 1, 2, 3 csipet só, az elég, ne? Igen. Összekeverjük még egyszer. És utána mehet a felforrósított tésztára.
mennyiségtől függően 3-4 perc alatt elkészül. Levesszük a tűzről, és tálalhatjuk is. Készül a saláta. Egy tálba beleöntünk 2,5 deci vizet, ehhez hozzáadagolunk 4 evőkanál cukrot. Jól elkevergetjük. Természetesen ecetet is teszünk bele. Teszünk hozzá 2 evőkanál ecetet, és tovább kevergetjük. Kerül bele még egy csipet só, és amíg felolvad a cukor, fölvágjuk a salátát. Esetünkben egy jégsalátát. Nem kell túl apróra vágni, tökéletes lesz így is. Egy picit meg is kóstoljuk a salátalevünket, hogy elég ecetese és elég édese. És pótolhatjuk egy kis ecettel, hogyha nem érezzük elég savanyúnak, mondjuk még egy kanállal beletehetünk. Így már tökéletes lesz. Mehetnek is bele a saláta darabok. És amikor tisztán az egészet ügyes mozdulatokkal összeforgatjuk. Elkészült. Elérkeztünk a tálaláshoz végre. Körülbelül 1 órát dolgoztunk, egy picivel több mint 1 órát dolgoztunk az egésszel, de szerintem nagyon jó lett. Bevallom, nem szoktuk túlsózni, tehát van, aki nem sósan, van, aki nagyon sósan szereti, tehát utólag mindenképpen lehet rajta korrigálni, hogyha valakinek nem ízlik annyira. Teszek mellé salátát is. Hát én ennek neki is fogok állni amúgy. És kihagyom a levest. Jó étvágyat mindenkinek! Mivel tudjuk, hogy olyan... Tehát ehhez a videóhoz angol... ez a...
Nem fog menni. Fog nehéz rám. Jó. Most kezdheted élesben. Ehhez a videóhoz angol feliratot is fogunk készíteni. Miért van kezedben fakanál? Segítsd meg! De egy kicsit olyan fenyegető. Elnéztem, és úgy meglepődtem a fakanál, hogy rögtön elrögttem. Elkezdjük a tészta kikavarását. Előtte fel kell tegyük a lábosban a vizet. Lábos, ez nem lábos! Figyelj egy kis Tehát vigasztással. nem kérek, köszönöm. De kérje. Ezt így általában kéne feltenni szerintem, akkor nem siker lenne. Tehát mielőtt kikeverjük a tésztát, az tehát mielőtt kikeverjük a tésztát, neked kéne majd.